Tudja, hogy jön létre a lúdbőrzés? Nem. Azt sem igen tudom. Azt kérem, a bőr fagyú mirigyeinek az intézkedése tudni illik. Azok a mirigyek választják el a bőr fagyú kenőcsét, egy fehérje tartalmú zsíros váladékot. No, nem éppen gusztusos, de puhán tartja a bőrt. Nehogy kirepedezzék a szárazságtól, meg azért, hogy kellemes legyen az érintése. El sem tudja képzelni, milyen volna az emberi bőr tapintása enélkül a koleszterin kenőcs nélkül. Nos, ezeknek a fagyú mirigyeknek kis organikus izmaik vannak, kérem, amelyek fel tudják állítani a mirigyeket, és ha felállítják, akkor maga úgy érzi magát, mint az egyszeri fiú, akit a király asszony leöntött egy vödöny apró hallal. Olyan lesz a bőre, mint a reszelő. Ha erős az inger, a szőrtűszői is felágaskodnak, égnek áll a haja a fején, a szőrszálak a testén, mint védekező sündisznónak. És bízvást mondhatja, hogy megtanulta a borzongást. Ó, azt én már jó néhányszor megtanultam. Elég könnyen borzongok mindenféle alkalommal. Inkább csak az a meglepő, hogy a fagyú mirigyek olyan különböző benyomásokra egyformán reagálnak. Ha üveget karcolnak palavesszővel, lúdbőrös leszek. Ha valami nagyon szép muzsikát hallok, akkor is. És amikor konfirmáltak, és először vettem úrvacsorát, akkor egyik borzongás a másik után szaladt végig rajtam, se vége, se hossza nem volt a bizsergésnek, a szurkálásnak. Mégis furcsa, mi minden meg nem indítja azokat a kicsi izmokat? Bizony, bizony.